Íme 10 magyar találmány, melyekről valószínűleg nem tudtad, hogy az. A Föld alakja. Földünket az ókorban laposnak határozták meg, majd Pitagorász és követői feltételezték először, hogy gömb alakú. Azóta kiderült, egyik állítás sem igaz, mivel Földünk geoid alakú. Geo, mint Föld, tehát Föld alakú. A szabályos gömbtől eltérően Földünk 0,33%-kal laposabb, a magas hegységek és a mélytengeri árkok területén a fizikai földfelszín nem követi az elméleti felületet, illetve Izsák Imre, aki magyar matematikus, fizikus és csillagász, a műholdak mozgásának megfigyelt adataiból kiszámította, hogy az egyenlítő alakja nem pontosan kör, hanem attól mintegy 400 méternyire eltér. 1961-ben hivatalosan bejelentette a Föld alakjának és felszíni pontjainak pontos meghatározási számításait. Színes tévé. A televízió varázsával szinte mindannyiunk szembesült, az utóbbi időben bár inkább a ömlik, de hogy ezt a valós színében láthassuk, köszönjük Goldmark Péter Károlynak. 1926-ban, 20 évesen már összerakott egy berendezést, melynek 2,5-szer 3,8 cm-es képernyőjén sikerült képet kapnia. Később a mechanikus televíziós berendezésekkel kísérletezett, de felhagyott vele és áttért az elektronikus képcsöves készülékekre. 1940-ben mutatta be a gyakorlatban használható színes televíziót. Az űrge továbbá megoldotta a német radarkészülékek zavarásának kérdését a II. Világháború alatt. Az ő munkássága révén láthatták a Holdon tett első sétát színes képekben, illetve hozzáfűződik az EVR, azaz az elektronikus képfelvevő is, amely a későbbi videómagnók őse. 1977-ben Jimmy Carter elnök az amerikai tudósoknak kiáró legmagasabb tudományos kitüntetéssel ismerte el munkásságát. Karburátor. A robbanó motorok gyakorlati alkalmazásának legfőbb nehézsége a benzingőz és a levegő megfelelő és állandó arányú keverése volt, mivel ezen múlt a motor egyenletes működése. A porlasztó megalkotásánál a legfőbb cél a megfelelő keverék létrehozása volt, hogy az üzemanyag, mely folyékony halmazállapotú és a levegő minél jobban összekeveredjen. A megfelelő keverést a Banki csonkaféle porlasztóban a következőképpen oldották meg. A levegő a dugattyú szívó hatásának segítségével beáramlik alulról a Venturi csőbe. Amikor a levegő áramlása eléri a csőszakasz legszűkebb keresztmetszetét, a Bernoulli törvény érvényesül, melynek értelmében a légnyomás lecsökken. Ezután egy megfelelően kialakított fúvókán keresztül finom, apró cseppekre kötszerűen szétporlasztják az üzemanyagot. Bánki Donát és Csonka János 1893. február 11-én kértek szabadalmat leghíresebb közös találmányukra, a karburátorra. Készüléküket az 1900-as párizsi világkiállításon is bemutatták, és aranyéremmel tüntették ki. Hologram. Az eljárás ötletét Gábor Dénes vetette fel és dolgozta ki 1947-ben. Bár az elmélet jó volt, az első hologram elkészítésére csak 1961-ben kerülhetett sor, mert addig a lézer megjelenéséig nem állt rendelkezésre olyan fényforrás, amely az interferencia előállításához szükséges koherenciát biztosítani tudta volna. A holográfia a fény hullám természetén alapuló olyan képrögzítő eljárás, amellyel a tárgy struktúrájáról tökéletes térhatású, vagyis háromdimenziós kép hozható létre. A hagyományos fényképezés során a tárgy képét lencserendszerrel képezzük le a film síkjára, és így a filmen a tárgyról kiinduló fény intenzitásának megfelelően az egyes pontokban feketedés jön létre. Gábor Dénes a holográfia kidolgozásáért 1971-ben fizikai Nobel-díjat kapott. Telefonközpont. Puskás Tivadar az 1876-os philadelphiai kiállításon, amikor meglátta Alexander Bell telefonját, rögtön tudta, hogy a tervezett távíróközpont helyett az új találmány felhasználásával telefonközpontot kell létesíteni.
Az első budapesti központ átadása utáni siker óriási volt annak ellenére, hogy az akkori szolgáltatások jócskán elmaradtak a maitól. Egyfelől a viharban egyáltalán nem lehetett használni a hálózatot, mivel félő volt, hogy a villámlás kárt okoz a berendezésekben vagy az azt használókban, ezért rossz idő esetén a központ egész egyszerűen leválasztotta saját magát a hálózatról. Másfelől kezdetben csak egyeres hálózatot építettek, az áthallás igen nagymértékű és zavaró volt, ennek később meg is lett a böjtje, a századfordulóig az akkori hálózatot teljesen le kellett cserélni a ma is használt kéteres vezetékekből állókra. A budapesti telefonközpont 1881. május 1-én nyílt meg, negyedikként Európában, és az induláskor 25 előfizetője volt. Az előfizetés 180 forintba került egy évre, ami nagyjából 2 mázsa kockacukor vagy 1 mázsa kávé árának felelt meg. Transformátor. Az első energiaátvitelre alkalmas, zárt vasmagú transformátort Déri Miksa, Bláti Otto Titus és Zipernowski Károly szabadalmaztatta 1885-ben. Ezek a transformátorok a Ganz gyárban készültek Budapesten. A transformátor vasmagján legalább 2 tekercsrendszer van, ezek egymástól vezetőileg többnyire el vannak különítve, szigetelve. Az elektromágneses energiát az egyik rendszer veszi át valamely hálózatból, ez a transformátor primer tekercsrendszere. A másik rendszer továbbítja az energiát egy másik hálózat felé, ez a szekunder tekercsrendszer. Az energia felvétele és továbbítása nem szerkezeti tulajdonság, hanem üzemviteli állapot. Az első berendezés lucerni szállodák világításához került, a másodikat az Edison cég rendelte meg egy milánói színházhoz. Az új rendszerre épülő első nagy erőművet Róma városa rendelte a Ganztól. Elektromos fogyasztásmérő. A villamos energia mérését 1889-től Bláti Otto világhírű találmánya tette lehetővé. A műszaki gyakorlat egyik legfontosabb feladata, hogy az áramló villamos energiát megmérjük. Ezt az átáramlott villamos energiát még villamos fogyasztásnak is nevezik. Mérhető a teljesítmény és az áramlás időtartamának egyidejű mérésével. 1889-ben hozták forgalomba szabadalmazott indukciós fogyasztásmérőit, melynek súlyát később állandóan csökkentette. A minden lakásban megtalálható villanyóra lényegében ma is ugyanolyan szerkezet, mint amilyennek ő megalkotta. Helikopter. A helikopter felfedezésében komoly érdemei voltak neves magyar tudósainknak. Ismerjük meg közülük Asbóth Oszkárt, teljes nevén Asbóth Oszkár Dezső Vilmost, akinek érdemeiről megosztott a nyilvánosság véleménye. 1916-ban Petróczy István ezredes javaslatára kezdődött meg a helikopter fejlesztése. A folyamatban Kármán Tódor professzor vezette a tervezést, Zsurovec Vilmos a kivitelezést, Asbóth feladata pedig a szerkezet működéséhez szükséges propeller megtervezése és elkészítése volt. Az első modell a PKZ-1 1918-ban készült el. Ennek továbbfejlesztett változata volt a PKZ-2-es, melynek motorja tovább bírta a megerőltetést, és a szerkezet majdnem 30 percig lebegett csaknem 50 méteres magasságban. Az eredmény minden eddigi csúcsot megdöntött. Ezeket ismerve tagadhatatlan, hogy a korabeli szerkezetek a mai helikopterek ősének számítanak. Megalkotásukban, ha nem is kizárólagosan, nagy szerepet játszott Asbóth Oszkár. Érdemei vitathatatlanok. Számítógép. Neumann János az elektronikus számítógépek logikai tervezésében kiemelkedő érdemeket szerzett. Ennek alapvető gondolatait a kettes számrendszer alkalmazása, memória, programtárolás, utasításrendszer, Neumann elfként emelegetjük. Tanácsadóként szerepelt az EDVAC tervezésénél 1944-től, amelyet 1952-ben helyeztek üzembe. Az EDVAC volt az első olyan számítógép, amely memóriában tárolja a programot is.
Ennek a számítógépnek a tervezése során fejlesztette ki az elektronikus számítógépek belső szervezésének elméletét, amelynek alapján készülnek a mai számítógépek is. Együtt dolgozott sok más amerikai-magyar emigráns tudóssal is a téren, akik szintén szerepet vállaltak a számítástechnika fejlődésében. Ezek közé sorolható Kemény János, aki a Dartmouth Egyetem rektoraként kötelezővé tette a számítógépek, terminálok használatát a bölcsész és jogi karon is, és a célból megalkotta az elvont gépi programozás helyett a Basic nyelvet. Szintén Kemény János nevéhez fűződik az osztott idejű számítógép hálózat is, melyet az IBM első Robinson díja ismert el. Szilárd Leóval is kollaborált, ő vezette be az információ elemi kvantumát, igen vagy nem, amit ma a BIT néven ismerünk, illetve nem hagyható ki a listáról a Time heti lap által 1997-ben az évemberének nevezett Andrew Grove, azaz Gróf András, aki pedig az Intel vezéreként évente megtöbbszörözte a mikroprocesszorok sebességét. Mikrofloppy. Jánosi Marcell gépészmérnök, konstruktőr az MCD típusú hajlékony lemezt a Budapesti Rádiótechnikai Gyárban fejlesztette ki. Jánosi Marcell szabadalmat nyújtott be egy új adattárolóra, az úgynevezett kazettás lemezre, vagy ahogy akkoriban nevezte, a hajlékony merevlemezre. A találmány nagyszerű volt, egy olyan merevlemezről volt ugyanis szó, amelyet ki lehetett venni a számítógépből, bárhová magával vihette a felhasználó, és természetesen más gépekbe is illeszthető volt. Amikor a szabadalmi idő lejárt, Jánosi nem hosszabbította meg azt, ezért bárki felhasználhatta találmányát. Elsőként az amerikai IBM érdeklődött a floppy után, és később készítettek egy, a Jánosiénál nagyobbat, egy 8 hüvelykest. A japánok is kíváncsiak voltak rá, majd el is készítették a Jánosiére a leginkább hasonlító flopit. A magyar hardveripar Rubik Ernőjének nevezett Jánosi Marcell akkorát évtizedekkel megelőző 3 hüvelykes flopi lemezzel örökre beírta magát a számítógépes perifériák történelmébe. Reméljük, hogy tetszett a videó. Ha igen, akkor dobjatok egy lájkot és iratkozzatok fel a csatornára. Azért még hagyok itt pár magyar találmányt nektek. Na, sziasztok!